Sziasztok! Most szeretném nektek bemutatni egy történetet a Nasitasimról. Május 14-én, ez kb. 3 hete elutaztunk, és útközben ettünk egy kis rúzskekszet, és a maradékot, a tasakeszarra szétszakadt, és a maradékot eltettük ebbe a 2 rétegű Nasitasiba. És bedobtam a táskámba, és tegnap vettem észre, hogy ez ott maradt. A benne tárolt sós keksz ugyanolyan roppanós, mint ahogyan beletettem. Nem mondom, hogy teljesen ugyanaz a minőség, mint amikor kibontom a tasakot, de ehető, finom, és ez 3 hete így áll benne. És biztos ismeritek azt az érzést, amikor a táskátok alja tele van morzsával, mert a tasak szétszakadt és szétszorodott a tartalma, tehát ugye ez ettől is megmentette a táskámat. Úgyhogy én ezt nagyon tudom ajánlani a nyári utazásokhoz, a gyerekek mellé, vagy akár magatoknak is. A sós rákcsákat, akár egy zsömlét is bele lehet tenni, vagy aszalgyümölcsöt, mert frissen tartja, és nem szólódik szét a tartalma.